A Gabi hívott minket nem olyan régen. Most egy 10 perccel riasztották őket. Több házig gyerek. Több. Hát 3 biztos. 3 biztos. De mitől vagy? Nem tudni. Fáztak. Gázpalack. Volt. Az volt? Az gázpalack volt. Meg pala. A pala durrog? Hogyne a hullámpala nagyon veszélyes. Sziasztok. Hello. Nem miért nem jön meg a tűzoltó? Már itt vannak szerintem. Hát ott ég még ott más is, ott mögött. Ég ott minden. Melyik víz a sok? Hát, Az a kocsival nem lehet bemenni. Vele? nem tudom, a